Fürödni tilos Gergely jugornyám. A táblát múlt hétvégén helyezte ki a Vásárosnöményi Önkormányzat. A Tisza vízminősége ugyanis nem felelt meg az előírásoknak. Az esős időjárás és a kisebb áradások miatt sok hulladékot hozott a víz. A napokban befejeződött a tiszai szemétszedő kezdeményezés. A saját építési hajóflotta több napon keresztül járta a Tiszát, azzal a céllal, hogy kitakarítsa a folyót és összeszedje az árterekben összegyűlt pillepalack hulladékot. Az önkéntes csapatok idén 10 palackból épült hajóval és több kenúval kiegészülve Szatmárcsekétől egészen Tiszamogyoróig eveztek. A Petkupa minden korábbi rekordot megdöntött. 45-50 ezer PET palacnyi hulladékot szedtünk ki a Tiszának az árteréből. Ezt úgy kell elképzelni, hogy több mint 3 tonna súlyú hulladékot szedtek össze ugye a Petkupa versenyzői, illetve az önkénteseink. 12 csapat indult, és több mint 150 ember vett részt az idei Petkupán. Folyamatosan szeretnénk felhívni a figyelmet az élővizeknek a védelmére, illetve a vízisportokat is szeretnénk népszerűsíteni, és hát olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy ugye Nemzeti Hulladékgazdálkodási Igazgatóság támogatja ezt a környezetvédelmi rendezvényt, és egyre több önkormányzat, hatóság, cég és civil szervezet áll mellénk. A Feti Vízik szakemberei ezeken a monitorokon ellenőrzik a Tisza szennyezettségét. Azt mondják, a következő időszakban jelentősen javulhat a folyóvíz minősége, és csökkenhet a külföldről érkező szemetes hordalék mennyiség is. Ezek a kisvizes állapotok gyakorlatilag hát pangóvizes állapotokhoz, oxigénhiányos állapotokhoz vezethetnek, de szerencsére az elmúlt időszak csapadékos időjárása átöblíti a rendszert, csatornáinkon, folyóinkon friss vizek érkeznek, tehát a vízminőségi problémákkal nem kell küzdenünk. A árhullámok PET palackokat kisebb mértékben hoznak, tehát a kommunális szennyezettség is csökkent Ukrajna, illetve a Románia felől ez mindenképpen kedvező. Az osztályvezető elmondta, ahol lehetséges, ott törekednek a vízvisszatartásra. A Tisza-Szabolcs megyei szakaszán már mintegy 16 millió köbméter friss vizet sikerült betározniuk.